A brain ratokat, ha anya választja, kap egy csak mi az? Clover kalap. Kapkalap. Ejra. Milyen leír? Jolly Sahur. Csari, Los Candies. Candy. Akkor. DJ, Panda. DJ Panda. Los Tis. Milyen? Spinny Ham. Spinny Hami. Takorita. Bicicletta. What picked them? Aha. Los Sweethearts. Sweetheart. Sweetheart, bocsánat. Simi, ni. No. Quisdilo Vampiro. Kupit, Sahur. Ho, Sahur. Naturki, nem tudom. Ez naughty. Naughty, akkor. Sahur. Digitales, go, Riro. De mi rog már ennyire a fejembe bele? Mert ez nagyon zavaró. Na, nekem is jó. Tortugini, Dragos, Frutini. Money, man. Hű, ez nagyon homályos. Fortune and coin, vagy mi? Na jó, nem tudom. Fortune, majd kinyugó. Fragama egy csoklama. Az igen. Válaszom már ezeket a brainatokat. Nem látom. De fraglama egy csoklama. Na, rágd már csoklava. Yeah! Abrakadabra. Van. Jó, amikor hagyjál már most már. Jó, egy kicsit. Még ébredjek föl. Not here. Ventoleiro Pavonero. Pavonero. Igen. Tic-tac, Sahur. Tic-tac. Goblino. Unifront. Nem volt. Kicsit még hagyjál, jó? Bekoro. Jó, most már érted, kicsit még hagyjál.